Tosiseltäkö tää tarvis vaan? Osallistu kelarvis vaan? Hyvä tukkaa lekkotu pakkaa, tuda seksi tommosta. Eli kun voit musta mä rempö, on hyvä musta täytyy. Mä käytty pakli fäätyy, äs ne on musta fäätyy. Täytyy ottaa viikin tilan, tuda seksi no mega kisiran. Äs väsik musta koronaan, mä jäästu vähän pois ostumaan. Mä miettäkää myös sinä, mä tistelän tät mä kvisetän. Tu musta on todistki viettää, enkä mä keekki vielä vähän seinää. Täytyy ottaa verran suutpuol, väkkäräkä dykkoon muutpuol. Borboli pitty kvärot, resto väbnen värhot. Tratti vielä färot, rät yritti ja tärot. Husa linnan te bärnot, väsit basso mena säädot. Mette klostiin, suu mykyttämus niinuun. Näkeräsit nämivät niimuun. Ensinnä sen koraat ruut. Yhtek jumruna hain suut. Pelemeneet tos sabadat. Miinu tannusura modorat. Pelemeen fuck back uut. Nämivät senkot ja tapuus. Tudaa siikta kviigre. Mäksrottu biire. Senki semlök fiire. Kysyjärä kutska tiire. Tis mennäkö sitten? Nis mennäkö jordun? Nis mennäkö enkä minden? Kibaszott tudta sarkot. Mi vagyunk a tudásék, kerék súlyos arcok. A lelkünkben meg ott vannak a gettóból a karcok. Itt van Antinem Héhó, mögötte azok nénó. Egyenesen karádról jöttem át a nyárból. Elég volt a magányból, meg a sok utcai vagányból. Állomási csavargók, a dudás Anti rákapcsolt. Autival járok, a Tibi meglambóval. Elkaparunk benneteket a tetve saras hóval. A Zsuki meg majd beinti a testeteket szóval. Rejtélek, rejtélet, nem félek. Abból a szarból nem kérek, na pont a jönnek itt a nagy pénzek. Bármi gondban elintézem, elég drága lett az ízlésem. A nélkül hozd a piám, hogy én megkérem, kurva nagyra nőtt már az igényem. Felkultunk a csúcsra, nézd meg, a hírnéktől vagyok én már részeg. Dudásség fele bírnom élek, sok lett az irigyünk, de tényleg. Túl sok lett az el rímben, de nem baj, mert így rímel. Ha nem tetszik a faszom, vedd be, meg látod, fizetsz is majd érte. Tanti lett az én testvérem, ha bajba kerül, megvédem. Hogy belinkáljál, nem kértem, aztán 50 is már beértem. Ilyenek a tudásség, ha baj van, akkor nincs fék. Neked viszont lőttek, nem tudom, ti mit hisztek. Felkultunk a csúcsra, nézd meg, a hírnéktől vagyok én már részeg. Dudásség fele bírnom élek, sok lett az irigyünk, de tényleg. Túl sok lett az el rímben, de nem baj, mert így rímel. Ha nem tetszik a faszom, vedd be, meg látod, fizetsz is majd érte. Attends. Oh, c'est ton cri. Ah ouais. Allô. Egy újabb nap, mindenki várja az álmomat, megint egy sziréna rázza. Nem igaz, bazd meg, hogy nem lehet aludni, sok kis köcsög, főleg a Maugli. Vannak dolgok, amiket most sem érnek, a bandák miért megi húsokat mérnek. Nincsenek az utcán rejtélyes alakok, cserébe mindenki árulja a falatot. Étterem mafia, mindenki vágja, kalória háború ennek a zára. Benne vagyok az iparban régóta játszva, a mesterfokozatra ment a macsúcsra mászva. A hős utca nektek, maradjon meg etalon. Ugyanez a stílus, komolyan, mint nyugaton. Kurinak a lányát, meg fogom szerezni. Tényleg kívánsága volt, nem pedig habisztés. Csumizlak, Zsorckó, Toma, Galagonya, szevasztok, csumi mindenkinek! Betépek a képbe a bunkcsőre töltve. A hős utca bajnok már rég el van döntve. Nem kell a rinya, s nem kell a feszkó. Ha szívozol neked szopó állat a dresszkót. Fegyverek, lóvés a cucca zsebemben. Keresnél, megtalálsz az egyzőteremben.
rosszak a rójik, a pokorra mennek, a bosszunktól csicska, az Isten sem ennek. Kopók, a zsekkák, a jardok a nyomomban, az erő a véremben és minden soromban. Válaszolsz elbújsz, megszokszod, megszel. Jó nagy a gödör, minden inasnak lesz hely. Megjöttünk magad, vigyázba vágjad, hogy itt neked lap jut, a szíjába vártad. Gyarló az ember és bűnös az élet, a nagyobb kutya baszik, ennyi a képlet. Fel. Én cukkodom önmagamat, majd az vonja segítenek megoldani gondjaimat. Jött mert támadás lám, akkor is számíthat. Szóval nem is jöhet más, akkor is tartom a hátamat. Én is elválom tőle azokat, amit én megtennek érte. Itt kell az élet, magadnak kell, hogy felfogd észel. Itt szok az ember vészel, ezzel a veszéllyel addig van élet. Kikészültek kis betöntörésre. Észel, már mert is a fleszel. Mászok meg nosztalgiázol, elviszel. Ezt lépét túlva helyre viszel. De ideje lépni a végét, teljesen elveszel. Zállamod szöveget egy jó kis flösszel. Akasztja le. Eljött az este, leszállt az éjjel. Tudásék nyúlva le vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak amit csak akarnak. Beindult a biznisz a tudás rekordéve. A sláger nyálnak örök, soha nem lesz vége. Eladom a lambumot és veszek még kettőt. Megtaláltam a bizniszt, a kurva mi fengőt. Mindenhez értek, egy polihiszta vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt a lomot hívnak, hogy jajok. Ne szóljál be nekünk, mert egy bőrodra csapok. A fegyvert betározva, megkészítve a kocsiba. Ha betámadnak minket, csak előveszem nyugiba. Az utca harcosok, én mi se vagyunk csicskák. Eltelt az időbővel, leraktuk a vizsgát. Jegyezd meg csöves, a tudásik a bikák. Benézel a kocsiba, hátul ott vannak a picsák. Minden jobbok kijut, nem sajnáljuk a lóvét. A szexben nem a fontos, hanem a részvét. Eljött az este, leszállt az éjjel. Tudásik kimondva, le vannak pénz. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak amit csak akarnak. Beindult a biznisz a tudás rekordéve. A sláger nyálnak örök, soha nem lesz vége. Eladom a lambumot és veszek még kettőt. Megtaláltam a bizniszt, a kurva mi pengőt. Mindenhez értek, egy polihisztor vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt a lomot hívnak, hogy jajok. Ne szóljál be nekünk, mert egy bőrodra csapok. A fegyverbe tározva, meg készítve a kocsiba. Ha betámadnak inket, csak előveszem nyugiba. Az utca harcosok, én mi se vagyunk csicskák. Eltelt az időbővel, leraktuk a vizsgát. Eljött az este, leszállt az éjjel. Tudásék kimondva, le vannak pénzzel. Ne kérdezd fel őket, ha jót akarsz magadnak. Ők a legnagyobb akar, csinálnak amit csak akarnak. Beindult a biznisz a tudás rekordéve. A sláger nyálnak örök, soha nem lesz. Csubizlak, Tomika! Eladom a lambumot és veszek még szavasz, kettőt. Szavasz, Szavasz, Alex! A bizniszt a kurva mi pengőt. Mindenhez értek, egy polihisztor vagyok. Sosem vagyok egyedül, mindig itt vannak a spanok. A hátunk mögött csak azt a lomot hívnak, hogy jajok. Ne szóljál be nekünk, mert egy csúcs csapott a fegyverbe tározva, megkészítve a kocsiba. Ha betámadna minket, csak előveszem nyugiba. Az utca harcosok, én mi se vagyunk csicskák. Eltelt az időbővel, leraktuk a vizsgát. Szavasz, Lucy! Életem. Nem riadok semmitől, csinálom a pénzem, nem tudom mi
nem, ez a bazd meg úgy van, aha. Mondom mindenkinek, mocskos ez a város. Megjöttek videlség, az egészségre káros. Iszogasd a kolládat, majd csak az lesz lájtos. De azt hiszed, jó lesz mindent, te terveztél. Találkozott tipzivel, mindent te vesztettél. Szedd össze magadat, kevés vagy a streetre. Behúzott itt a csak mert miért. Vigyázz el nagyon, hogy merre fele sétálsz. Rossz könnyekre tévedsz és már perkálsz. Törje ki a fényre, csináld meg magadat. Ne edd meg egyből a hülye szavakat. Legyél mondjuk gangster, de add Isten zsakat. Csinálj minden faszám, figyel a devre. Fánki, köszönöm szépen a rédet, szavaztok! Pont jókor! Sok lesz az öröm, de nem fogsz majd nevetni. A zsekák a csellában be fognak tenni. Gengszer akarsz lenni, az utca Csubika, királya. Szavaztok. Arra vigyázz, hogy ne kerülj bányába. Az utca szabályai nincsenek leírva. Látom a szemed, már tuti ki van sírva. Kipített a rendőr, leszúrtak a pubba. Nem engednek be a vetközös klubba. Mit hittél haver, hogy főnöknek születtél? Úgy, hogy a munkaügyig még el sem értél. Drágák a kocsik, nincs kettő fegyverem. Ilyen is tisztel nem. A izét nyomtátok? Avatárt? Nem kapok mappolás, pedig streamer vagyok. Ha nem simogatnak, én mindent itt hagyok. Gamer a város, ami próbára fog tenni. Ha igazán tökös vagy, akkor fog itt menni. Nem ez az a hely, ahol becsicskolunk neked. Mert lobogtatod az 5000-eset. Ha belépsz a városba, gondold meg, hogy mit teszem. Mert a Mutyi Milán kívül itt más tuti nem eszel. Yeah! GMR szán, yeah, butyikba kápszer. Pucéran válogatják össze, amit veszel. Nagyban lettél hirtelen, azt beszélik rólad. Honnan van minden, hogy szintes a házad. Elmesem, milyen... De Csumi, Csumika. Szavaztok? Hol van a kamera? Nincs kamera. Pedig esküszöm, hogy van kamerám. Megvan. Ú, de sötét. Sötét minden, bazd meg. De miért ilyen sötét? Szavaz Sundi. Mindjárt megbasszuk ezt a kamerát egy kicsit. Na várjál csak. Az igen. Ez jó meg lett basszva. Vagy ennyi a izé? Na mindegy. Rosszok rá egy kis fényt. Ja. Hát így mondjuk, hogy... tűrhetően szar. Képzeljétek el. Ezt képzeljétek el, elhoztam ma a kocsit műszakiról. Meg nagy felújításból. Hát nagyon fájt. Szavasz Répa, ugye meséltem, hogy azt mondták, hogy olyan 600 euró a javítás. 710 euró lett belőle. De mondjuk fasza. Fasza lett, valószínűleg a következő műszakin át fog menni gond nélkül most már. Úgyhogy végül is ez egy befektetés lett. Ha nem is jó üzlet, de befektetés. Szevasz, babgulyás. Úgyhogy ennyit a mai dolgokról. Ez volt a nap fénypontja. Utána még elmentünk enni. És szerelmem megkért, hogy menjünk el enni, mert hogy ő éhes. Ebből az lett, hogy elmentünk enni, és 45 percet bolyongtam a rossz mamba. Aha. Bocs, passz meg!
Ne! Ne! Te de akart! Ne szórakozzál velem, démon, lelőlek téged is. Nem érdekel, bolond vagyok. Kucsos műtét, mert Putin elütötték. Hú, bazd meg! Na, az szopás. És most már minden rendben van a kutyával? Hát akkor figyelj, ilyenkor úgy vagyok vele, hogy nem azt kell nézni, hogy 1500 euró volt, hanem hogy hál' Istennek ki tudtátok fizetni. Tehát az a jó, hogy volt megoldásra, és hogy csak pénzen múlott a dolog. Na, ma elkezdünk több helyen dolgozni. Azt mondja... Bence kell nekem. De nincs Bence. Román. Hát őt elnyerte a toj WC, kész. És soha többet nem fogjuk látni. Ja, volt valami Dunahouse-os izé. Az vetétkülesen fontos ügyben. Big Alex. Szevasz, Haribo! Így olyan mondom, az összegre, hogy legyen maradandó probléma a kutyusnak. Persze. Egyértelmű, hát nyilván, aki nem így gondolja, az... annak ne legyen kutyája, meg semmije, macskája se. Ez a normális, szerintem. Hoppá, cseles ajtó nyitás! Rossman. Na most Bipa, tök mindegy, ugyanaz, mint a Rossman. De osztrák Rossman, a Bipa. De azt mondom, hogy Bipa, akkor sokan nem tudják, hogy miről beszélek. Ha azt mondom Rossman, akkor mindenki vágja, hogy miről beszélek. Sevas. Hi doing, főnök. Kerestem magát, de nincs meg a telefonszáma. Igen? Én megadom. Yes. Oké. Akkor utána én is megadom az enyémet. Ezt akkor... no problem lesz. Én adjam meg, vagy... 5.33. One minutes, mert... de van lassú a telefon. Azt mondja, hogy kontakt... nem. Hogy kezd? Egy pillanat. Megvan, igen? 5.33, kötőjel 60.50. Na, azt mondja 5.33-as, 60-as, 50-es.
Jó mondom? Ja, 533, 60, 50, igen. Yes, oké, okay, rendben. Azt mondja, hogy kontakt megvan. Mondhatom az enyémet? Nem kell. Ja, nem kell. Ja, tényleg meg kiírtam. Milyen se hang? Csast a kurva életbe, gázrobbanás, bassz meg! Mi a vastag bajszú? Csúlyú, bassza meg! Gyorsan felrobbant a gáz! Mi volt? Csak kurva életbe! Jól vagy? Yes! Csúlyú, bassz meg! Rossz vezetéket furtunk! Te minden hát rendben van! Hát én furtam valami kopácsot! Ennek szakérzem munkába is! Hát ez hát nem tudom. Lehet, hogy le kell zárni az egészet, le kell zárni. Bassza meg. Hogy az a... Na jó, hát... Hát le kell zárni ezt a területet, nincs be se. Hát nincs. Pedig épp akartam mondani, hogy tegnap volt rendelés. Volt itt egy illető, csak nevet elfelejtett adni hozzá. Bassza meg! Na most a kurva életbe! Most mi legyen? I don't know. Meg jó, hogy nem álltam neki heggeszteni. Akkor jön ennek az első ember, aki rakítanék ki, a holdra kerül. Szia Viktor, mi a helyzet? Főnök, tegnap jött rendelés, ezt elfelejtettem mondani, mert kerestem... Rendelés, hát bassza meg, meg kéne keresni, várjál, hogy most... Hol erest a gáz? Yes? Jó napot kívánok, Dudahaus! Én vagyok az főnök, hát most adtam meg a telefonszámom. Yeah? Very nice. Te no problem, főnök. Yes. Jó van, csubi. Hi. Lehet, hogy kijött az összes gáz, aminek ki kellett? Hát nem érzek semmit. Most már én se jól van. De azért szétnézek. Van valami műszer a kocsiba? Mindjárt szétnézek a kocsiba, jó? Biztos van. Meg álljál is ide vele, ha már úgy van. Remélem. Van-e elméletileg Dunahouse-os kocsink? Minden fasza otthon, Viktor? Igen. Aksa. Mindegy, benyújt hátra, azt mondja, szétnézek, hogy van-e valami műszer hozzá. Nem tudom, hogy melyikre van a... Mérték. Melyik lehet a Dunahouse-os? Yes. Ez vagy a furgon? Sörös üvegek. Nem kell távcső. Nem, ez sem kell. Nice. Nein, no. Szia. Szavas, mi a helyzet? Semmi. Szorozgató. Meg ilyenek. Jaha, jól van. Az ugye nem baj, tipzi, ha múltkor Ferrari-ba vittem a utasokat. Tehát... Na nézzük, most, hogy elmondtad, elég nagy baj. Nézd csak, főnök. Megtaláltam. This is very nice, very nice. Tudom, akarok itt kölözni. Na, szétnézek, főnök, jó? Mindjárt beállítom, szétnézek. Jó van, megyek, Kört, jó van.
Oké. Okay. De amúgy tetszik nekik. Azt mondja, hogy gáz. Vagy... Jó, menjünk, mert bőbbik a gáz, itt robbantak már dolgok az előbb. Tényleg, akkor megyek, mert berobbantom. Jó, jó van, Csubi. Akkor kapcsoljátok le a villogót, mert az is berobbantja a gáz. Kurva anyád. Ja, főnök zsebében lévő telefonra pittyeget. Igen, igen. Az lehet az. Méter. Nem, melyik az a kis műszer? Miért? Nekem a másik kell. Szavasz, Kevin! Nem a másik műszer kell, a kicsi. Nothing. Na jó, van, figyelj, elugrok a dohányba, kell cigi? Nem multiméter. Mi? Kérsz cigit a dohányból? Jesszus, Kevin! Ez mi a faszom? Basz meg! Kevin, nagyon szépen köszönöm! Köszönöm szépen az ötös bombának, Kevin! Kurva meg vagy! Te mi a fasz csinálsz, Hozsé, basz meg! Basz ki a picsába! Te, nem törött össze a kocsi? Nem látsz, basz meg! Akkor összetört! Baszki! Kurvára fáj a fejem! Kevin, óriási vagy! Honnan tudod a nevem? Hogy honnan tudom? Ismerős vagy. Te vagy az, Tibi? Én. Köszönöm szépen, Kevin! Még egyszer! Baromira fáj a fejem a kurva életbe! Most jövök a kórházból. Mi bajod? Mi a fasz? A rohadt életbe. És miért melóscusz nélkül jöttél dolgozni? Milyen melóscusz? Hát itt érték egy munkahelyi baleset. Azért kerültél a kórházba. Annyira örülök, hogy jó vagy. Azt hittem, hogy táppénzre mész, vagy valami. Mi? Munkahelyi balesetem volt? Igen. Igen, ráadásul a toj-toj WC, amikor hozták. A rohadt életbe. Akkor mindjárt jövök, azt... Felveszem a melós ruhám. Vedd fel a melós ruhádat, tudod. Sisa, fényvisszaverős melléd. Ja. Egy pillanat is, itt vagyok. Jó, hát örülök, hogy visszajöttél. Hát, én is, Ami én is. Két nap telt el, hogy nem jöttél dolgozni, de hát már nem tudtam, mi van veled. Baszki, rohadt munkahelyi baleset. Nem volt rajtam sisak, vagy mi van? Nem volt. Hú, baszki, azért fáj a fejem. Oké, mindjárt jövök. Jó, siessél. Rohadt nyopulás. Hű. Mi van, nem látod az útlezárást? Mi? Most már látom. De jó, hát csoda, hogy nem haltál meg. Szavasz, Kornél! Kevin, az meg igazi strici, érted? Kevin az egy strici. Beköszön és benyom egy ötös bombát. Na, szétnéztem fel. Minden rendben volt? Yes, nem találtam semmit. Na jó, nem hát tudom, akkor figyelj, akkor kezdjük el törni dolgokat. Oké. Okay. Szavasz, Dávid! Itt jelöli az X, ott kell fúrni. Az X mindent visz, szoktak mondani. Cseh. Jaj, de rökköbb.
Jaj, bocsánat a főnök. Csak ki csinálja a hátradat ez a szar, mi? Hát ki. Hát sokat hordtam ilyen védő mellét is, meg amikor Afganisztánból voltam. Aztán az is izé, be van kopva ez a derék. A zene majdnem lemaradt. Yeah. Ja, elfelejtettem mondani. Tegnap voltam ilyen house felmérésen, ilyen felújítás, azt mondta, hogy majd keresni fog az illető, ilyen kopasz, nem idén barnult, csokinyú. És milyen ház felmérés? Hát a tető az ilyen 100 négyzetméter beton kell majd hozzá, 10 centi vastagon. Melyik ház? Hú, arra fel van a... mindjárt mondom. Ahol van az autó jogsi. Aha. Jogosítvány. Aha. És arra fele van egy ház. Az. És akkor ott volt ilyen kátrámérés. Mert leégett a ház, kitörtek az ablakok. És a mi cégünk csinálja? Yes. Itt volt egy illető, azt mondta, hogy ma keresni fog ki. Ja, és jó, akkor összeírtam, egy pillanatnyi előveszem szerintem a telefont, ahol leírtam. Azt mondja, hogy a tetőre ugye bár kellene fog 10 darab betongerenda. Az ilyen 10 méter hosszú, vagy 12 méter hosszú, ilyen, hogy is mondják, ilyen tégla, beton tégla valami. Aha. Azt hiszem, tudának hívják, de hogy nem úgy néz ki, mint a... Szavazdod ezt ki? Nem úgy néz ki, mint a női, mert nem tudom, miért tudálnak. Tüker. Tudod, melyikkel siker? Yes. Ugyebár az a nagy izé háló, az iron háló. Aha. A vas háló, minek mondják? Aha. Yes. Kátrányt nem gondoltam rá. Beton az viszont, ha jól számoltam, 120 négyzetméter kell arra a tetőre. Aha. Bentre... lesz egy hősugárzó, egy hősugárzó, három nagy kétszárnyú ablak, ilyen fából készült, három rétegű, ilyen, minek mondják ezt, van minics, ilyen termós, de nem termónak hívják, ez a hogy a hőt visszatartja a house-ban, a lakásban. Nem takarós, hanem minek mondják, ez a hőszigetelt ablak. Yes. Na annak is a méretét, de mértem? 120x170-es kell egyébként. És akkor, ja, meg kellene kettő légkondi is. Sima. Ja, ezeket így leírtam. Jó, megjegyeztem. És akkor azt mondta a men, hogy majd jön az arc, és akkor majd keresni fogja a főnököt. Mondom, szerintem itt leszünk ma, szerintem itt dolgozunk, itt leszünk még, aztán, ja. Tegnap jó, jött fassá. Két... Yes. Tegnap jött munkagép, aztán itt csináltuk, de nagy részt elvittük a izének, amit főtörtünk. Nem tudtuk egyébként, hogy hova kell vinni, azt elvittük a izé város szélébe, egy ilyen lepukkant helyre, azt oda le lett döntve. Jó van, na figyelj, elmegyek a dohányba, mert nincs cigim. Kérsz valamit? Oké. Nothing, thanks. Jó van. Addig törjed! Töröm, adió! Az meg hozzé, összetörted a kocsimat. Taxi van. Csubérbó is van. Hm.
Azért még ide jöttem. Nem ide akartam jönni. De hülye vagyok. Szavasz, Lacus! Gyerünk, Csigi, gyerünk, Csigi! Nincs már kajám, hogy lehet az? Na, mi veszünk egy kis energiaitát. Ja. Jók is vagyunk! Indulhat a meló. Kornél, szavasz! Köszönöm szépen a 25 bitet! Mert ez itt mit? Szivárgás van? Szivárgás? Ver? Na be van most dugulva hidegtől az óram, azt nem érzek semmit. Én is csak látom. Ber a szüvárás. Hozol nekem egy energiaitát? Köszönöm. Hol van? De most már nehezem. Megszüntetted. Szép munka, szép munka. Ugye csak ja. Egy napi napot ki lett fizetve amúgy? No. Nem lett kifizetve, mert annyi, hogy elmentem felmérni, addig jött a valaki és mondta, hogy ma nem lesz a főnök. Hát mondom, az no good, because tegnap, ha jól számoltam, körülbelül 2,5 órát voltam, yes. Jó van. Szóval, jut eszembe, főnök, ilyen kocsikat hol lehet, tehát hogy a céges autóval mászkál. Oh, thank you, sir. Ilyen céges autók milyenek vannak, azt meg lehet nézni, illetve... Céges autó, hát az neki yes. Nem jár, csak a főnököknek. Ja. Értem. Yes. De figyelj, ha nem tudom, hosszú távon gondolkozol itt a cégünknél dolgozni? Yes. Egyébként jó a csapat, tetszik nekem. Jó, minden. Hát meg úgy szeretek, hogy van látszata a munkának. De az tehát, biztos hogy kurva Isten, hogy van látszata. Van látszata, kérem szépen. Vagyis a munkaterületnek van látszata, a melónak annyira nincs. Hát, na, el kell adni a... Hogy mondják ezt? Egy haver fogalmazta meg nagyon jó, hogy el kell adni a műanyag olajkáját. Kicsit dolgozunk, azt látják, hogy dolgozunk, hogy mennek a munkálatok. Az, hogy most egy rövidebb vagy hosszabb ideig, az most azt szerintem talán. Addig még telefonál a földök, én is elszívok egy cigit, ha nem gond. Csak nyugodtan, figyelj csak! És yes. Milyen céges kocsin gondolkoztál? Van az a... Olyan, mint a...
mint a Ducato, az is egy kis dízeles. Az a Fiat Ducato. Aha. Múltkor, mikor voltunk azért melóba, voltak ugyebár ez az autó, meg volt az a másik. Tiked. Abba belefér, szerintem kényelmesen egy betonkeverő. Jó, de figyelj már, hát olyan céges kocsira gondolok, ami az életedet könnyíti meg, érted? Ja, ilyen izére gondolok, főnök ilyen dózer. Más eljussál dolgozni, meg ilyenek. Ja, az van egy mercim. Amikor összekapartam rá pénzt, van egy mercim. Meg van egy másik ilyen, az a kis autó. Ha jó, az van. Az van. Hát ilyenre meg neked is szükséged. Úgyis együtt megyünk dolgozni. Rendben a főnök. Ahogy mondani. Mi az a hang? Filucci! Köszönöm szépen a 7. hónapodat! Köszi szépen! Akkor mondtam Frigyesnek a jó csajozó szöveget, nem tudom, megfogadta. Szia Tépzi, mindjárt ott vagyok. Mindjárt ott vagyok. Itt megvan a sisak, minden. Itt vagyok egy pillanat. Ja, még mindig ott vagy. Igen. Már jövök. Biztos izé buziskodnak veled is mi, hogy ilyen nagy célbetétes, olyan nagy célbetétes, ne dácsolzzák a drágát. Ja nem, most megvan oldva. Most is a fejedre esett, nem a lábadra. Persze. Egy perc és ott vagyok, Jó, jó van, csumi. Csumi. Mindjárt jön ahhoz is dolgozni, visszajött a kórházból, mert baleset érte itt nemrég. Tudod, a Hozé is, mellett te is. Hozé, persze. Te itt dolgozik már. Tű már nagyon régóta. Biztos emlékszel. Lehet. Most így nem ugrik be hirtelen. Nem majd, ha jön, akkor mondtam. Eszedbe fog jutni. Aha. Mióta létezik a cég, itt dolgozik. Régi. Az very nice. Na, múltkor mondtam, hogy Frigyes neki csajozó szöveget. Na mit? Nagyon jó. Na, mondtam neki, hogy lát egy jó csaj. Mondja neki a következőt, hogy de jóságed van, baby. Széthúznám a kicsádat, ezt beleüvöltenem a tarsalomok. Nem tudom, kipróbálta. Egyik haver Afganisztánba. Parancsnokának kipróbálta. Hát... A parancsnokának? Yes, kipróbálta a parancsnokának. Hát egy... a gyamazon volt. Egy igazi csatakanca volt, kipróbálta. Aztán kisimulva jött a sár. Akkor lehet fordítva sült el, nem? Hát elvileg úgy leszívta az üzétdoma után. Egyből kiagyanosodt a gerince. Az tényleg egyébként egy hatalmas csatakanca volt. Egy igazi ősnős könyv volt. De hogy jó nézett ki azért? Vagy? Hát... Nagyon jól nézett ki. Hát azért volt alatt. Rendesen. Olyan picsa volt tényleg, hogy az megszólalt. Hát meg azért ott volt előhálizés. Jó kis tanulhatás bicskók. Megjött. Yes. Na, végre jó van, látom, jó van, fasz a minden. Na, figyeljetek, átvagyunk egy másik helyre. Üljetek be a kocsiba. Szia. Csomi, szia. Hello. Szia.
Máté vagyok. Szevasz, Sanyi. Na mi a lófasz folyik? Na gyertek, átmegyünk egy másik erre most, hogy már összeáll a brigád lassan. Ha már voltam a dohányba, vettem cigit, energiaitalt, mehetünk dolgozni. Én is hoztam egy kis uzsonnát. Az very nice. Főnök, ilyen munkavédelmi ital van esetleg, ilyen tea? Ah, persze, presszó, kávé, cappuccino, mochiato, latte, minden van. Very nice. Egy latte macchinatót bekapnék. Hát, van a dobozba. Meg is van. A kurva anyja. Kérsz egyet, Sanyi? Yes. Óvatosan dobd át hátra. Ott van. Hopp! Ezt nem sajt. Na jó, már kezdjük felbérni a területet. Ez itt egy komoly megbízásra van, úgyhogy szét kell túrni az egészet. No problem, főnök. No problem. Jó van. Jó. Ilyen nagy búdózer vagy valami? Mondjuk, de tudjátok, mit hozzuk a gépeket, igazatok van. Szavasz, Karex! A betonkeverőt elhozzuk meg az izét, a furgont. Oké. Okay. Yes. Aha, ott is látom. Építkezünk. Igen, ott sérültél meg. Aha. Ez hogy volt ez a baleset? Mi történt? Hát emelték fel volna, csak előtte megmondtuk, hogy nézd már meg, hogy meddig van a toj, tudod. Meg szoktuk nézni, aztán most te voltál soros. Aztán és... bent voltál még, és úgy emeltek fel, aztán leejtettek véletlen. És akkor rám esett a WC? Hát rád, beléd, ilyesmi. Akkor azért nem emlékszek semmire. Igen. Pedig féltettem, mert jó merós vagy, hát azért csak itt vagy, mióta megnyílt a cég. Érted? Itt, az Isten, itt mekkora járt, dög. Itt járt a gyakorlatra. Na, ez de very nice game. Hozzam, főnök? Melyikőtök akarja hozni, Hozé? Hozom én, szívesen. Jó van, mert kőpapírolózzátok ki. Jó. Hozz, te, mert régebbi vagy. Kőpapíroló, nullára mondjátok. 3, 2, 1, 0. Kő. Olló. Akkor most nyertem? Hát most nem. Nem. Te hozod. Oké, thank you. Jó van, Alex, hozzád. Jogsim úgy is van rá. Persze, hogy van. De gyere, hozzé, tiéd a izé. A paripa mindig az volt a kedvenced. Ja, ez? Igen. Már jövök is. Nem emlékszel rá, ezt imádtad a legjobban. Várj csak, egy kicsit jobban megnézem, várjunk csak. Majd mondtad, hogy mindig Scooby-Doozó vele munka után. Nem tűnik ismerősnek. Figyeld, és így Scooby-Doo-Doo! Aha, várjál. És sokáig figyelj, Scooby-Doo-Doo! Aha. Scooby-Doo-Doo! Mondd még. Szia kislány, Scooby-Doo-Doo! Aha, kész játékot? Aha. Akarsz cukrot? Luffy-t akarsz játszani? Scooby-Doo-Doo! Aha, kezd valami derengeni. Na látod? Baszki, ez tényleg az én kocsim. Igen, na. Köszönjük a rózsát!
Ide tedd be a seggét! Gyere! Gyere még! Jó, jó! Gyere hozzád, hozzád! Jó, állj meg, állj meg! Te, neki ment a rendőr, akkor csinnak, bassz meg. Figyelj, Tibi, nem gáz, hogy ide parkoltunk? Szerintem nem. Yes, már yes, meg van yes, rendelve, yes. Meg van rendelve. Ah, nice, igen. Very nice. Na jobban nézzük, hogy mi van itt. Azt mondja, aggregátor. Megvan. Yes. Euróraklapok. Itt van rajta a téglám. Ott van Sanyi mellett. Itong. Yes. Zsaluk. Here, this is here. Toké. Vízcső. Ott van yes. Egy, megvan minden. Keverő. Yes. Jó van, itt is. Redben. És a 10 méteresek. Jó van. Jó van, megvagyunk. Van, itt a... hogy mondják? Múltkor mondta egy illető, hogy ez nem talicska, hanem furik. Tök mindegy. Most itt hogy mondják, most ez furik vagy talicska? Lófasz. Lófasz, oké. Okay. Ja, gyere hozd a lófaszt. Oké, okay. Hozom a lófaszt. Le van fagyva a kurva anyja, Tibi. Rabbasszak. Jó van, hagyd ott a gecibe, hagyd ott, ott bassza meg az élet. Hagyd ott. Vastag bajszú. Be fog állni a derek. Jó van, figyelj, akkor azt mondja, onnan kell vésni, idáig látjátok itt ezt a vonalat, itt van felfagyva a cső, látjátok? Yes. De ezt az egészet az anyjába fel kell törni. Ott is, oké, no problem. Hozzam a légkalapácsot? Persze, hozzad, a kocsiba van még. Oké. Okay. Hallod, aztán eredőm te Frigyes, jöttem itt reggel, azt mondja, Tibi, előkészítettem a izéket, a légkalapácsokat, feltöltöttem benzinnel, érted? Elektromos, bazd meg az összes, érted? A szerencsétleg fasz meg feltöltött a benzinnel. Az istenit. Melyik kocsiba raktuk a szerszámokat? Abba vagy abba? Érted? Megtervezzük, akkor időt spórolunk, meg energiát. Abba van, ott rohad el. Bennet hozva. This is a boss. Önök keresnek! Jó napot kívánok, szeretnék itt dolgozni, nincs pénzem, szóló vagyok. Rendben, megy el a munkavédelmbordba, hogy vegyél fel. És is akkor fényvisszaverős mellényt, az gyere. Napi kifizetés van, napi bejelentés. Munkavédelem, jön szaladsz. Rendben, sietek. Sies. Várjál már, ez a hemüveg bírja szerinted a munkát? Hát, majd meglátjuk, majd ő hozza a lófaszokat. Jó. Na várjál, akkor... Jó van, vedd ki hátulról. Oh.
Á, kösz, kösz! Ott vannak, ugye? Jó van. Á, itt is, meg is van. Na jó van, figyelj ide, az kéne. Jó van. Alex! Yes? Alex! Yes, Alex! Yes, Alex! Yes, yes. Alex! Rendesen, lángol az aszfalt. De lapátod, amit kihányunk, jó? Yes, yes, yes. Jó, jó van. Na, hát akkor itt ebben a vonalba kell elkezdeni. Oké, okay, oké, okay, mert egy kubacba azt majd Markolóval felbasszuk. Oké, okay, már is hozni lapátot. Tibi, hogy vannak itt a szünetek? Hát ahogy mindig is volt. De amikor mondom, tudod. Az meg a hátam leszakad ettől a szartól. Ezek jobb vállam kicsit beállt. Igen, isért kell rárakni ezt a Ninedorzó idei pataszt. Az összehúzza állítólag az egészet, még nem vettem, de faszom ki van már, pihennek egy kicsit inkább, mert nem bírom én ezt. Bazd meg, Tibi. Tudod, a Isaacnek van igaza. Mondta neki, hogy a viszonya megvan, de a szervezet nem kívánja már ezt az egészet. Hát... olyan fura. Olyan szokatlan nekem ez a munka. Tényleg, mi? Micsoda? Szokatlan? Nézze, sem olyan vettem. Szokatlan, ja. Olyan... Pedig nem volt a legkirályabb benne. Tényleg. Olyan fura. Figyelj már, te most Sanyi... vagy Alex vagy? USA-ba Alex voltam. Csak itt fölvettem a hungari ném. Figyelj már, Alex. Yes? Nincs egy cigit kölcsönben? Dehogy nem. Ennyi lerakott a izét. Lapátot. Így. Ezt akkor várom. Begyúlok a zsebembe. Ezt már is elküldtük. Most utána építünk hóembert. Mit szóltok? Yes, yes, yes. Köszi. És onnan tudjuk, hogy vége köszi a melónak, hogy elolvad a hóember. Oké, oké. Tényleg milyen kurva idegesítő lenne amúgy telekurnánk hóemberekkel is? Telebaszkodnánk hóemberekkel az egészet, hogy egyre és akkor hány projektünk van most, Tibi? Dudás, igen. Dunahouse. A Dudás Empire. Amit én is mondtam főnök, az a házfalújítás. Azt mondja, a kereszteződés ez, a lakópark. Tehát van, meg van az a házfalújítás projekt is. Meg folyamatban van még egy pályázat a 8-as metróra. Az jó lenne elhozni. Hát igen, igen, az a cél, az jó lesz. Csak azok a kecsis viccelszkijék alánk basztak, alánk lőttek az árral. Aztán nem tudjuk most, hogy mennyit írjunk be, hogy jó legyen, hogy megkapjuk biztosra. Ki kéne deríteni, hogy mennyit mondta? Hát már nem sokára kiderítsük már, mert az meg a nyakam leszakad, hát tőle gecsitő, hát nem hiszem el, hogy nekem ezt kell csinálnom, baszd meg! Majd kiderítjük. Nekem se jobb a derekamnak ez. Hát tartsunk egy pihenőt, tartani kéne egy pihenőt. Yes, yes, yes. Ezt nem lehet mérni. Dobjátok el a gecibe, cigi szünet. Eldobjuk, yes. Az Isten itt. Rá is gyújtunk.
Szóval a Switerskiek alánk jöttek az árral. Aztán most kiderítjük, hogy pedig az Anni és a kódjuk meg a pályázat, hogy nekünk adják. Ez milyen cigi, Alex? Ez töltött? Olyan szeldős. Hogy a pálinka az... Hát nem tudom, hogy szoktak tölteni. Szoktak, persze. Sokat töltik a cigit, hát azért nem olcsó. De megjött. Szevasztok! Csumizlek. Itt van a Feri meg az a külföldi csávó. Feri? A valami Feri, meg valami külföldi csávó. Ugye a felmérték tegnap a... De a külföldi itt van. De Feri nincs, nem jött ma dolgozni. Nem baj, hát gondolom van munkás sottok. Ja, azt a külföldi mondta azért, a mellett. Csá, említette, hogy volt valami tetőt felmérni, vagy mi. Csá, meg ablakokat kéne cserélni, meg... Csá. Menj oda a srácokhoz, elmondják, mit kell csinálni. Na bazd meg. Az az igazság, hogy nem látom azt a sapit, szóval hoztam egy jobbat. Tiszteletem. Hogy nem találtad? Nem tudom, de ez ilyen vaszt. De ez jobb, ez vasból van, fogd meg. Vicces, hát úgy megbasznak minket, hogy leszakad a szívünk. Mert ebben nem lógoztatsz. Kérni munkavédelmi ellenőrzés. Ez mit gondolsz? Anyám cicsai között találtam egy képet. Ahol egy ilyen Simpson motorral hajtott, és ilyen sisak volt rajta. Pénz kell, az a baj? Igen. Azért jöttem dolgozni. Te tessék, itt van, vegyél magadnak rendes sisakot. Aztán siessél most már vissza, mert le lesz vonva. Nem tudom, Michael. De Alex! Nekik nézted meg tegnap a házat. Yes. Mennyi munkásra tudnád jön? Hát, meg kell nézni. Ja, még kömös aktivál is van, meg hoztunk minden bányát, hoztunk minden. Jobban menjen a meló is. Itt az izé betonkeverő is. A főnök ennek az izé munkának van határ ide, itt az izé a polisz menek előtt. Nincsen, itt bassza meg a kurva adja az egészet. Very nice. De, ezek nem tudnak vezetni, és neki mennek a céges autóba. Felmérted azt, majd én felmérem azt a területet. Azt megköszönjük, hogy mennyi az Anni, és mennyibe jön ki. Hát azt nem tudom, mert az árakat azt a főre mondja, de azt, kettő, amit mondtam, 120 négyzetméter beton, ja, a kondi, betonvas, ugyebár, klíma is föl van írva, a Windows is föl van írva, van ilyen... De szerintem... nagy izé keverőtárcsás, látod? Hátul töltös. Ebben lehet rá, hát most itt is. Yes. Nothing problem, úgy mostan, mint a jönnek, még szárít is. Most, mert még áram sincsen az egész. Hogy ne lehetne benne mosni, hát persze, üzé benzines. Úgy tényleg, hogy elfelejtettem onnan, hogy izé, hogy a izé electric boxot is kell, izé, ilyen elektromos dobozt is izé szerelni nekik, mert nothing electronic. Jó van, persze. Csúban az nem gáz, vannak agregátoraink. Hát gáz van, csak áram nincs. Jó, de... azt nagyon megcsináltuk, de utána meg nekünk is jól lenne, hogy örökös lenne, vágod. Akkor meg kell is érni, be kell kötni a izét. Közi zsemet. Jajajaj. Melyik utca ez? Groove. Jaj. Belépőt kell fizetnem? Dehogy. Nem, én belépő. Hát ezt tudjátok. Ingyenes. Hát dolgozni jöttek haver. Tő jó van. A munkásoknak ingyenes vágod. Éppen mi adunk nektek utcagat? Te. Fizetünk meg ilyenek, hát jó, nem baszunk át. Az emberem a munkavédelmi boltból. Akkor... Eljöttünk, megnézitek? Átköltözünk, azt elkezdjük a melót. Na, kire? Fosza. Akkor hozom ott a... Ott persze. Na jó, van, akkor ugye... Hozhattok, csak nagyon fontos, hogy feljenek öltöztetve. Mert nagyon megbüntetik a céget. Sisok nem elég? Hát, kell a mellény is, az a baj. Megoldjuk, persze. Jó, hozzuk szerintem. Hát először bontani kell,
mit csinálsz hozzá? Berohadt a kurva életbe. Arra kalapát csapasztod neki az anyjába, azt majd elindul. Alex, hogy csinálj kalapásod? Is úgy építették. Erre mindjárt szétnézve. Na megjött, jó van, akkor megyünk is át, megyünk át. Jó. Na ez már igen, jó van. Na figyelj, akkor le a kocsival, mert megyünk dolgozni. Jaj, aztán jó van. Hagyjuk itt akkor a faszba ezt a szart. Hagyjátok itt a gecibe, majd elrohad a faszba. Na jó van, akkor mindenki, amit hozott. Yes, sir. Mindjárt felpumpáljuk benne az oxigént. Be van. Megvágyottok, itt vagyok. De mi van, nem? Be van fagyva? Be van zárva a kocsi, Tibi. Yeah. Be van zárva. Kösz. Grove Street-es építkezés. Hát ez hülye. Hát basd meg! Most nem is sem el. Jóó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 ó
hihetetlen. Ezt komolyan mondom, ez nem igaz. Jössz és nem lát semmi szembesávba, baszd meg, ezt nem hiszem el. Nem nagy a kocsi, vagy mi van, nem látod? A becsúszottik. Köszönöm, nyomozó úr. Tiszteletem, uram. Nem zavarom? De hogy is. Minden rendben, szóra. Szeretném megkérdezni, hogy önök folytatnak-e bármilyen építkezési tevékenységet a rendőrség előtt? Természetesen nem. Nagyon jó, nem. Hát talán. Nem talán, mert most beszéltem a kollégáival, azt mondták, hogy önök csinálják. Hát igen, végül is mi a jobban belegondolok, igen. Ja, értem. Megtenni, hogy befárad a rendőrségre? Hát most sajnos nem tudok. Na, mindenféle papírokkal be kellene fáradni a rendőrségre, engedélyel és egyébre. A munkaterületen a... Itt vagyok, a munkaterület közepén állok. A másik most onnan levonultunk, mert sürgős határidős munkát kaptunk, a Grove Street-en újítuk. Grove Street-en állok, éppen ja, itt a Grove Street-en. Hát akkor ahogy észreztélek, mert belém jöttek frontálisan, rendőri intézkedés vagy, azonnal megyünk, folytatjuk. Tényleg rendőri intézkedés van? Igen. Még kollega van kint, megkérdezhetem? Persze, megkérdezhetem. Mi a neve? Király Tamás. Király Tamás. Nincs is ilyen kollégánk. Azt mondja, a Somerli nyomozó, hogy nincs is ilyen kollégájuk. Hát azt olvastam rajta, hogy Summer. Az jó. És a hölgy mi Summer? Nola. Hát oda van írva, csak mi? Már félig el van ez is kapkossú. És a Nola? Hát a Nola. Jó, uram. Rendben. Köszönöm hát szépen az információt. Akkor megkérem, hogy tartsák fel. Köszönöm, vissza. Oda van írva. Yes, hát pedig mi Isten gumi van rajta? Hát ezt nem hiszem, mert ki fogja ezt kifizetni? Igen. Ez egy... Ez egy speciális munkahely. Sebes ingatlan előtt. Már négy sávason itt tesznek. Azt látom. Jó. Meg kérnék az urat, hogy felrejjön fel a járdára, akkor az akadémiás tavóra. Be. Kirent segít az igazoltatásba? Ez komolyan mondom, ezt nem hiszem el. Vágva a fényezés. Nézd meg. Sose érünk oda. Sose érünk oda, bassz meg. Nézd meg. Hát ezt komolyan mondom. Hát yes, jó yes, vagyunk, de hát most nézze meg, hogy mi történt most a gépben. Ezé a motortartóban is megvan, ezé? Biztos, hogy megnyúlt az egész. Ezt még le se lehet polírozni. Hát ezt még polírozni sem lehet, nem hogy polírozni. Hát szóval már nénik, hogy jól van. Yes, hát yes, jó yes. Vagyunk, de hát a kocsi... Jó, lehet szélszerűbb, hogyha mi is felfáradunk a járdára, mielőtt valaki ismét belecsúszik az autóban. Mielőtt a másik izé látássérült gyökért jön. Jó, átcsúszik a hó alapvetően. Hát azért annyira nem, hogy átcsúszik valaki a szembe sávba. Jó, kivezette a munkajárművet.
Rendben, akkor bemutatkoznék, Nalak Mizda 6 nagy vagyok, a jelvész számom 8566. Én szeretnék kérni egy jogosítványt. Köszönöm. Tudod, Gergő 2003. Köszönöm. Hallod, Alex? Alex! Te az urat finoman megkérdezném, hogy tudja, hogy azért köpöd a másikat az alapvetően. Egy sértésnek minősül. Alex, az megdözött, de kiskolott az anyósról. Jogosítvány, uram. Most elég hangosan kiabáltam. Most szóltam, hogy hozzá ide az övtáskámat. Ja. Ide hozzám. Jaj, hát ez nem igaz. Az ember így dolgozzon. Tibi, időre kell mennünk. Tudom, tudom. Csak kiveszem a tárcsámat, és visszarakhatod. Kösz. Oké. Parancsoljon. Köszönöm szépen. Tessék? Születési dátuma? Nem, Anti tudja, én nem tudom. Ez remek. Még nincs oda írva? De igen, csak ezzel szoktuk ellenőrizni. Hogy megállja. Rendben, visszaadom. Köszönöm. Ez rendben van. Jó napot kívánok, jogozó úr. Igazoltatok egy pillanatát. Rendben. Oké, és papírok esetleg vannak-e a kocsira? Mondom, sietve. Tudás úr, legyen szíves, válaszolja a kérdésre. Az irodában vannak. De miért? Hát mert ott van a székhely, nem szoktuk, ha ellopják a kocsit, ott már rá például, ellopják a kocsit, ebből a papírokat is elviszik, ezért azt a szabályt hoztuk létre, létrehoztunk egy rendszert, ne kerüljünk trébe, hogy az irodában hagyjuk a céges iratokat. Jaj, értem, tehát maga említett itt egy céghelyt, akkor gondolom ezek szerint erről a cég alapítási dokumentum is megvan. Természetesen. Mondanom maga alapító. Sírni fogok? Hogyne. Én is. Esetleg ezt lehetne megnézni. Természetesen. Nagyon köszönöm. Illetve az összes építkezésről szeretnénk az engedélyeket elkezni. Parancsoljon. Nekem mutasd, Tibi. Kicsit állnak arrébb, még nem látom. És helyet kérnék a szerződésnek. Na beszélj meg a károkat. Köszönöm. Mondjad, igen. Pontosokat a legkérdés. Jó van, Dudás úr? Cső, igen, igen, most csak... Lába, dereka, feje, minden rendben. Igen. Ha jól látom, Tibor, akkor... A tevékenységi kör a család tulajdonú bérelt ingatlan bérbeadás, üzemeltetés és ingatlan kezelés. Így van. És önök ezeken a beruházásokon éppen építési tevékenységeken milyen tevékenységet végeznek? Megbízásra tevékenykedünk. Megbízás, értem. És akkor egy megbízási igazást esetleg? Természetesen. Közben nem akarok senkit sürgetni, csak akad. Fontosabb dolgunk is, úgyhogy ha meg tudnak állapodni a károkkal a sértett felek, 500 akkor... euró. Mennyi? 500 euró, ez egy speciális munkagép. Mit gondoltál? Valaha dolguk van, menjek nyugodtan elrendezünk. Magunknak is lesz idővel, rendben, köszönjük. Az nem 500 euró. Köszönjük. Azt mindjárt elbeszéljük. Geci. Tudjam... Maga menjen tele, majd én fizetem a Tibornak a dolgokat. Máshogy be, most egy ideig el fog tartani, míg mi beszélgetünk vele, majd egy kicsit rendbe rakjuk addig a dolgokat. Há, sajnos Tibornak ez többbe fog kerülni, mint ez. Addig is a tisztelt munkásokat megkerettem, hogy ez a munkagépcsának egy kicsit beljebb a forgalomtól. Hogy ne zárjuk el a helyet, meg Petrik, hogy itt is megkerettlek a szeptorral, légy szíves. Én tézett, Sanyi. Igen, tehát a megbízói papír, vagy esetleg az adott? Keresem, hát rengeteg. Nyugodtan. Akarom sürgetni.
Jó napot uram, ha visszalejtettem, visszalett. Jó napot. Teherautóval is félreállnának, legyenek szívesek. Elindulom, persze. Ezzel a nagy tökkel? Nem, azzal, ami ott áll az út közepén. Nem? Az ott. Ja, úgy, azt hiszem Sanyi intézi. Geci. Hát Sanyi nem intézte. Ez a Sanyi. Szavasz vadox, igen, papírokat kérnek. Kocsikról, a megbízási szerződésről, minden. Majd az őket tudom, hogy a taxitársatért. Köszönöm a gyűkösség. Igen, ez nem az. Pihenj katon. Ez benne. Ez sem az. Főnök, very big problem. De mi van? Hát valami van a kocsival, mert starting engine. Ha nem gond van nálam, olyan szerkentyű, képzeljék, hogy elszállítják. Intéztem, eltüntettem a problémát. Tudtam, ja, hogy a távirányítóval eltűnik. Kiütöttem a problémát. Sanyi, jól van? Geci! 12.03, 12.03. Na várj, ez 16.47. Nem tudom, hogy van Sanyi. Nem magas vagy? Igen, ez nem. Az. Nem. Tóbiás vagyok. Tessék? Szálljon ki most abból a rohadt kocsiból, hogy szétnék a kocsiját. Ez. Jó, köszönöm. Jó, az rendben is van. Ezt meg tudnám mutatni még egyszer? Nem probléma, csak már lehetettem, aztán nem látom, hogy hova lehetettem. Semmi probléma. Köszönöm. Igen, igen. Képzeljem, holnap kezdhetek is. Tessék? Képzeljem, holnap kezdhetek is. Na most még egyszer próbáljuk meg. Igen, igen. Mert végül is mindenleg elmegyünk, mert ez kész. Is. Na, igen. Új alkalmazott? Igen. Az anyám úristenit! Úristen! Már csak egy hógolyó volt, ne pánikoljanak már! Ne pánikoljanak már, egy rohadt hógolyó volt! Köszönöm, már stroke-ot kapott a nyomozó úr! Jézusom! Most csak megteszteltem, hogy milyen a fekvés! Igen. Még egyszer, az! Minden oké, Tibi? Persze, minden rendben, minden hivatalosan működik. Nem tudom. Figyelj, hogy nyakon lesz vágva, szórakozik. Aha, köszönöm. Nagyon jó, nagyon jó. Ez így szuper is, ezt vissza is adom. Rendben van. Itt vagyok, bocsánat, csak arra kellett. A cég az rendben van, megbízói szerződés. Igen, ha bár a elméleti szinten maguk nem ilyen jellegű munkátokkal foglalkoznak, de hát az lényegtelen ilyen szempontból, meg még bizás, ez megvan. Kormányzattól bíztak meg minket, hát most mit mondom? Persze, láttam a József úr az aláírását, meg a pecsétjét láttam a lapon. Ilyen József. Kutyi. Aha. A miniszter úr. Azt hittem már, hogy ez tudja, a miniszter úr. Uram, kérem, adj el a helyszínt, legyen szíves igazoltatásra. Mindjárt végeztünk, csak hát nem tudjuk haladni. Jó, jó. Kövessétek az alkoholszagot. Jó, és akkor az esetleg munkavállalói papírok. Ez, úgy tudom, az urakat napi bejelentőn, legalábbis mennyire én tudom, minden munkását napi bejelentőn. Itt van, itt nézi, van. Ugye? És ez jelenleg milyen formában történik? Tehát odaszól az önkormányzat, hogy ők ma itt lesznek nálam dolgozni, aztán adózik utánuk egy összeget, vagy ez hogy működik? Nem, havonta zárják ezt az egészet, bérzárástól bérzárásig vannak bejelentve, a napi jelenléti évet beküldjük, és akkor az alapján bérzárástól bérzárásig kiszámolják. Értem, akkor a mai napi jelenléti évet szeretném elkérni, hogyha lehetséges. Természetesen. Aztán véletlenül elnekezdjön meleg. Azt
kérdeztem, hogy elindult a kocsi, aztán végül. Mert ha, persze, úgy rám jött a szapra, hogy ott van a DC-z. Nagyon jó, nagyon jó. Nem tudom mi volt, mert érted izé. Starting engine, azt mondja, hogy diding, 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 azt utána kaput engine. Jó. Ez így rendben is lesz. Akkor ezt is. Visszavértem? Nyugodtan, nyugodtan. jó, akkor még egy kérdés. Munkavédelmi oktatásban részesültek a munkakezdés megkezdés előtt a... vagy a munkavégzés megkezdés... Ez rendben van. Nagy látja is, nagy hangsúlyt fordítunk a munkavédelemre. Hát igen, látom, sisak kesztyű mindenkinek, munkavédelmi bakkancs. Bár mondjuk az a nadrág az... az látod már jobb napokat is. Hát a nadrág a szerencsére nincsenek ilyen megkötések. De szarul van lerakva ez is. Hát disproblem... Bezzük a sütelszkét nem basztatják. Hogy... Azért ne. Néz ki így a nadrág, nem, hogy ne, dolgoznak. Nem dolgoznak. Nem divat bemutató. Svitelszkék yes, is. Yes, yes. Ki lehetne merni, megnézni, hogy minden rendben működik-e. Hát legutóbb a svitelszkéknél voltunk ki. De bár onnan... Szóljom az emberéről, hogy nyakon verem. Alex, hallasz, ugye? Yes, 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 yes. Igen, nem te Alex, másik Alex, a motoros Alex. Ugye még a csókolyót meglátok a kezedbe, azt tápénznek küldenek a faszomba. Ez rád is vonatkozik, fogyatékos. Rád. Ja, rád. Ja, bocsánat. Bocsi, bocsi. Hát ez... ez olyan polgári, mindegy. Jó, hát a papírok rendben vannak. Építési engedély rendben van. Jelenléti év is faszának tűnik, munkavédelmileg is ott vannak a szeren. Már csak ugye ez a Vitelszkiszki ügy volt a problémás, amikor ez a fanyag ugyanosan magukhoz került a fanyag. Hát amikor menekültek a rendőrintézkedés elől. Menekültek. Menekültek a rendőrintézkedés, maguk. Hé, de tettek ide? Igen. Most mondja a biztos úr, hogy menekültetek a lopott anyaggal. Miről beszél a biztos úr? Mi történt? Hát, Tibor ön is volt. Tibor maga is ott volt, maga is ott volt. Az Antalt is elfogtuk aznap. Az Antit. Az Antit is elfogtuk. Pedig nekem azt mondta, jó útra kér. Persze, persze. Én is tudom, nekem ez az első munkanapom. Hát most nem feltétlenül rájuk gondolok, hanem akik aznap dolgoztak, ugye? Hát biztos visszaemlékszik Tibor, hát ott beszélgettünk az építési területen a 10 emeletes vagy 20 emeletes, nem tudom már. Igen. Beszélgettünk, aztán az Antti csak egyszer beült egy nagy teherrejárművel, kezdett hajtni, aztán ment utána mindenki. Amikor ellopták az autóinkat, ott az építési területen. Ja, és pont felvették a Tudás Tibor maszkot, nem? Csak igen. Mi a lófasz folyik a kocsiból? Hát biztos, hogy... létezni 3D nyomtató, azt lehet, hogy nyomtattak egy olyan maszkot. Na most a mai világban ott vannak a fényképek. Szavazz azok. Nekem is egyszer haver még Afganisztánban megviccelt, hogy az arcommal pózolt meg aludta a szolgálati helyen, azt engem cseszette a magasrangú tiszt. Hát mondom, én nem is voltam szolgálatban. És akkor megnéztük a szolgálat vezénét, és ott volt benne, hogy David Jefferson volt most szolgálatban az őrmester. Nekem na, az a lényeg, hogy... Szóval szakállom, nézzék meg. Itt van fel. Na, várjál, egy pillanat. Ez nem az. Andersen lapozna, haladjunk tovább. Na jó van, akkor ha mindent rendben hoppá találtunk, akkor mennünk hát, a munkatermetre. Végül is igen, minden rendben van. Menjenek dolgozzanak, uraim. Hát ez egy tiszta cég. Az egy legális biznisz. Hát, igen. Hál' ének legalább vannak emberek, akik legálisan működnek a városban. Nem úgy, büszkék a vagyunk őre, Tibor úr. Ez a korrupció. Mert mi a baj a polgármester? Ezt ma már többször hallottam. Képzelj, ma már többször hallottam, hogy polgármester. Itt vannak maguk rendőrök, ugye? A legelismertebb emberek a városban, ugye? Ugye, akik fenntartják a rendet, éjjel-nappal ugye a vérüket adnák értünk, munkásokért, városokért, mondhatjuk ugye? Így is, mondhatjuk így is. És meg vannak becsülve, meg vannak tisztelve, meg vannak fizetve rendesen? Hát nincsenek megfizetve rendesen, nekem nem mondják, hogy meg van, aki pontosan tudom, hogy mennyit keresnek. Pontosan tudom. Honnan tudja? Mert tudom. Én sem tudom, mennyit keresek. Én tudom, 600 eurót.
Atya úristen, mindenki olyan sokat keres? Hát nem mindenki. Mindegy, hagyjuk is ezt. Szóval az a lényeg, hogy maguk itt fagyoskodnak kint most is, ugye? Itt fagyoskodnak, dolgoznak. Abig mit csinál a polgármester? Elmondom, mit csinál? Hol az lapátom biztos? Mit csinál, mert tudom, hogy mit csinál, mert csak a titkárnője van. Elmondom, hol van. Az Adriákon van a jakkján. Ki? Nyaral. Igen, nyaral a jakkján, a szuperjakkján. Amit miből van neki szuperjakkja? Én elmondom, magukból, meg belőlük van neki szuperjakkja. Érsz egy sört, gondolkozzanak keresen, És ha tisztán dolgoznak, akkor tudna venni nyaralni? Szuperjaktra? Mi? Nem hiszem, maguk tudnak venni nyaralni szuperjaktra. Hát nem, bizony nem. Ugye? Én tudok de ez minden. Igen, szokott menni szuperjaktra? Hát én rapstar vagyok, azért még jön a CD-ből, meg minden. Jön egy mázlista. Hát igen, azért nem mindenkinek, de mindegy, szóval nem is ez a lényeg. Tibor, jöjjön, oda kísérem a kocsihoz, jó? Menjen. Persze. Jöjjön, szépen lassan oda kísérem, jöjjön csak. A másik kocsi az enyém. Nem baj, akkor ahhoz kísérem, jó? Jöjjön csak, jöjjön. Kedves rács a kocsiba! Viszontlátás! Viszlát! Tibor úr! Igen? Ha esetleg van valami dokumentum erről a polgármester témáról, akkor szívesen fogadnám. Csak nem feltegetett az érdeklődését. Nem szeretem a korrupciót, ugye. Persze, én meg gondoltam maga, hogy olyan rendőr nyomozóra tűnik, aki megveti ezt az egész korrupciót. Persze. Én nem vagyok a hibás. Szemet tudok hagyni bizonyos dolgok felett, de a korrupcióhoz nem. Mondjuk, hogyha tudja, feltételezzük, hogy van egy menekülő ember, és leúrik egy nagyon mély gödörbe, egyefene el tudod nézni. Mondjuk egy egyszerű fallopás miatt, de a korrupciót az kevésbé. Bár eddig se szép dolog, de persze nem. Értem. Jó, tiszta voltam, Tibor úr? Igen. Jó, hívjon, ha valami, jó? Milyen strapa ez a doboz, lehet elviszem magammal. Ja, vigyen, jó lesz, jól lesz bele csomagolni. Igen, szerintem is, lehet falnyagot rakok bele. Viszont látásra. Ugye a számom. Persze. Alex, menjen arra. De és most megyünk a munkaterületre, felmérjük a melót, aztán elkezdünk dolgozni. Be is tudtok állni oda. De hát mondtam, hogy kövessék az alkoholos szagot. Se szavastok? Csúbi. Valad faszos? Ja, legyünk a kocsihoz álltatok amúgy. De majd mutasd a többieknek. Ja, nézd bele. Én nézek bele? Aha. Csak meg szólj a többi kollégednek, hogy... Tosszik ebből a Bélától. Ez meg mi van? Ha véletlenül érted a kalapáccsal mellé ütnétek, vagy ilyesmi, akkor itt van az idén. Ha elfogy, akkor hozunk még. Az igen. A munka után buli van, srácok? Isten, hát minden mocskos. Mit csinálnak itt ezek a mocskosok? Na jó van, akkor erről lenne szó. Aha, a háztetőn az a kuka. Ja, a szászkit az teljesen szép használják, az ablakokat összes kuka. Ha be akartok menni szóljátok, akkor kinyitjuk. De már szinte már most kinyitom. Csajad is ki! Meg a légkondites van. Mondd meg kettő vagy három légkondites. Kicsit csúcságosabban beszélni? Micsoda? Olyan halkan beszélsz, mert bedugott a fülem a sok légkalapácstól. Na itt ez. Csak felmegyünk.
Aha, aha. Ja, és akkor itt vannak az ablakok, ablak, meg minden faszom meg. Ja, klíma, klíma is kell. Ja, meg a fal is szar, az is... Ja, szét van baszva az egész. Maga tetőt mutott? Ja, az tetőt, az van. Majd ez után, jöjjön. Szóval ezt az ablakot kéne lecserélni? Ja, azt is. Aha, meg a klíma. Meg a másik oldal. Klímát el kéne tüntetni? Hát meg kéne szerelni, tesó. Legyen meleg, érted? Aha, aha. És az ablakot miért akarjátok lecserélni? Azt nem tudom, az a... Rajtja lehet. Ő tudja. Yes, yes, yes. Mindjárt mondom. Azt mondja, hogy... Le is írtam nekem 120x170-es kétszárnyú ablak. És három ilyen nagy darab. Tehát ilyen falberakású, három üveges, mely ilyen... Üzé... ilyen hőszigetelt. Yes, yes, yes. Aha, jó van, a másik állás. Mindenki jöttem belőle, persze, amúgy. Anyakot. Igen, igen. Csúha. Ja, ugyanez itt is két ablak, tesz jó, meg ez a faszom a kondi. Aha. Jó van, van, akkor itt ennyi? Ablak meg a kondi? Aha, meg fönt áztető. Jó van. Azt meg vágja a sparul. Hallod, szója már hozzának, jöjjön be ő is, hát tudni kell mi a munka. Hallod külföld, és akkor mi is van a izi háztetőn? Mit beszéltünk? A háztetőn, azt mondja, hogy nézem a jegyzetemet. A háztető ugyebár 120 négyzetméter beton kell, 10 centi vastagon, ugyebár kell bele az a háló, a tér, this is térháló, yes, akkor három nagy kell, illetve a ten darab betongerenda, meg tégla. Yes, tégla. Beton tégla. Yes. Az a... Persze. Duda. Igen. A napot meghoztam. Jó van. Figyelj ide! Mondom, hogy mit kell csinálni. Ablakot ki kell cserélni vizére, arra melegben tartósra. A klímákat meg kell szerelni. Ott van egy klíma, meg ott van. Ott van. Látod ott? Aha. Ja, erről lenne szó. A kurva anyját, ez inverteres? Menjünk a tetőre? Jó, oké, főnök. Ezért betonkeverő van, hátra beálltam. Jó van, menjünk. Akkor számoljuk, nem? Ja, még a tetőre, okay. Igen. Yes, sir. Várjam, erre kell menni? Erre. Arra, tesó, arra. Ja, this door, meg ilyenek. Ez nem gesz, hogy csak létre van? Érted? Csak valahogy csak megoldjátok, nem? Oh, no problem. Persze, majd felcsigázzuk. Ez zsír. Valami koppan. Remélem nem az én emberem. Nem. Jó, hát nem. Még nem vettük át a helyet, még nem munkahelyi baleset, csak mondom. Jó vagyok. Tibi. Ja? Nem tűnik egy olcsó melónak. Hát ez ebbenyúlós lesz, igen. Cseppenyúlós. Télentetőt csinálni az azért. Meg. Ja, meg a villany, tényleg az egész utcában nincs villany, tényleg. Yes, meg hogy gáz van, persze, gáz van, de nincs. Yeah. Óvatosan, főnök. Faszom, babasz meg, hogy még létrázok is ma. Innen nézve a főnöknek a... Főnök eléggé jó néz ki innen nézve. Sorry. Az figyelj már, a buszt azt aláépítették a háznak, vagy hogy a büdös faszomba lett ez felhozva? Hát ez egy I don't know kérdés. De azt mondták, hogy csak ezt a területet, ahol vagyunk, ezt a részt kell. Ja, én már így jeltem, busz maradhat? Maradhat, yes. Jó van, azt hittem már borítsuk le a kurva anyjába az egészet innen. Gondolkoztam rajta amúgy. Azt minek nektek egy harmadik mosógép amúgy? Ide nem tudjuk felhozni a betonkeverőt. Nem működik, tesó. Ja, de nem azért, mert nincs áram. Szerintem az a baj egyébként. Az meg lehet. Amúgy lehetség. Nem gázhajtásos, hanem ki kell próbálni, és nem értek hozzá. Vállaljuk, elszálltjuk a hulladékot, hogy ne legyen vele gondottok. Jó, király. Ti tudjátok mi a helyzet. Persze. És akkor ezt kell itt megszigetelni? Ah, tesó, jaj. Igen, mondom. Jó van. Hát ezt a vizet maradék betont itt, ezt föl kell törni. Yes. És akkor lerakni az oszlopokat. Yes. És akkor
after, izé, térháló, meg. Ja nem, izé. Azokat a... Duda. De nem női keblek, zárója. Utána betonozás, térháló, és akkor, izé, finish. Hát jó van, hát akkor figyelj fel, kell rendelnünk egy darut, basz meg. Yes, yes, meg izé, ilyen izé, tégla, meg beton oszlopokat kell hozni főnek. Igen, igen. A beton az itt van, ez hír. Megoldható? Szinte nem vagytok maga biztosak, hogy valami ilyesmit érzek. Hát csak gondolkozom, hogy hogy lesz ez a legegyszerűbb, hogy felhozzuk a dolgokat. Egy közel-keleti barátom mondta, hogy a megérzés az apró fakad. Indiai munkásra van szükségünk. Hogy a megérzés az apró fakad, hogyha a ház energiái nem összpontosulnak valami jó helyen. Hozzá van indiai barátod? Az a csi. Mi? Nincs. Nincs, nektek van indiai barátotok? Indian? Nem, nekem volt egy indián... Hallod, Dörmi, indiánunk van? Izének hívták, Winnetou Jacknek. Nem, hogy egy három raklap zsalukövetet fején fel kéne hoznia. Azok vágják, nem ezt. Fejfejükkel fel. Azok egész nap, igen. És honnan geciből szerzünk indiai? Nincs indiai kajálda. Hát nem tudok róla. Meg csak kihívjuk a futárt. De nem az indiaiak, az izé. Kik? Egypt, akik izé építették a fáraónak a mondjuk az egyéb is építenek be, az meg csak yes. Megboldogulnak ezzel is. Tetőlesztésú, nem piramis. Ide csúszik ez a tető. Hát de tesszük, nehogy ide pizit építsetek, piramist építsetek, ide háztetőket. De mondjuk az igaz. Lehet, hogy mondjuk csúcsosat építenek, azok nem biztos, hogy ide síkon is jól mozogna. Ez az. Hát akkor igen. Marad a daru. Yes. Hát jó, figyelj, van, főnök, akkor elengedek pár telefont, addig hozzátok fel a szerszámokat. Yes. Van egy tippem, hogy az autó... Itt most mind meghalunk, vagy le tudunk menni szerintetek? Engedzen elsőnek, megmutatom azt kell. Főnök, én mondtam, végeztem egy törnyis felderítő izét, kiképzést. És van egy törnyit? Megtanítottak egy törnyőjét. Bazd meg, elsek. Ide kéne rakni nagy darú. Yes, hozom a izé kocsit, ide állok fel, azt a kipakoljuk, jó? Igen, nagyon kéne, nem tudok költözni. Szia, Andris, szavasz, figyelj csak! Kéne a daru. Igen. Itt a izé... Na, én kihozok egy cigit. A Grove utcán. Csaj, ide. Csünk, te lesz a töltőemben? El kéne hozni a darut. De miért itt mentő? El is kéne állítani. Mit keresít? Jó van, akkor várunk. Jó van. Csúmislak, szavasz. Mi a fasz történt? Engedjétek el. Miért milyen szokásos? De hol van az a sárga villogós? Csak ide. De miért van ez itt az út közepén? Lesz. Lesz darul. Aha. Yes. Máskor már jó. Mit vigyek? Igen, fogja. Add a kezembe.
Ezt most itt el kell intézni. Jelen, jelen, engem érdekelne. Veszek innen egy kis. Leszik, de ez ilyen kis üveges. Á, köszi, köszi. Más nem? Na, gyere. Hát, attól függ, mi van még? Hát jó, de te már kaptál. Hű, bazd meg, a daru az nem is egybe van, hanem össze kell építeni. Nincsen egy kis subidubi? Megvenném. Az úgy gáz. Subidubi? Hát egy kis üzé, kis füst. Van itt minden. Mennyi, mennyi, mennyi? Az nem jó. Érted, meló, meló. Hát, köszfiúk. Köszfiúk. És nincs itt valami, ahova? A self storage. Hát nem jó. Viszont... Már kitaláltam. Őz, hogy kitaláltam. Köszönöm. Kell majd... Fel kéne már jönnie. Rendben, nem sokára. Én kettő hőszigetelő, ilyen szusz, melyek lapátodok. Hol van a harmadik emberünk? Nem tudom. Nem tudom, valahol itt kell lennie. Jézusom, mi történt? Van egy ilyen darus kocsi. Ah, megvan. Te elmegyek a daruért, mindjárt jövök. Oké, oké.
Na basz, meg ellopták a kocsimat. Kurva életbe. Olyan jó lenne valahogy látszódna is, hogy oda fel vannak emelve a dolgok, meg ilyenek. Kár, hogy ez nem kivitelezhető. Vagyis a faszom tudja. Mondjuk van itt egy valami. Hát, az meg nem tudom. Ja, ez tök más. Hülye vagyok. Várjál, ez mi? Az egyik tetőre kaptunk megbízást, és fel kell juttatnunk az építőanyagot. Na most nem akarom azt, hogy nyilván, hogy ott megteremnek az építőanyagok, hanem hogy valahogy leerpézni, hogy feljutatjuk az egészet, tudod, tehát darúval mindennel, és ahhoz kéne egy kocsi. Találtam kettőt, ami jól nézhet ki, hogy azzal ott mókolgatunk. Aztán meg fent el kéne helyezni a izét. Egy agregátort, propos, raklapos itongot, meg mondjuk egy cementes cuccot. Szevasz, fűtő! Vagy rásvepsz végig? Legyél. Online vagy most? Ja, maga a munkagép, arra most lenne szükségem. Csak nem jön senki reportra. Tehát az már elég lenne, hogyha ott megjelenünk a munkagépekkel és elkezdjük erpézni, hogy dolgozunk. Ja, feljössz, fasza, király vagy. Szia, mert milyen gépre van szükséged? Seva. Hát meg kettőt kéne megnézni, egy darus RP-nk lenne. Oké. Mindjárt beírom. Van ez, amit meg kéne nézni, hogy ha jól látom, valami darus csigás cucc. Csak nem tudom, hogy ez utánfutó, vagy valami csigás kocsi. Aha, ez nem a... Ja, aha, jó, akkor ez... Kis félreértések történtek, csak a tetejét látni az izén, a wikin. Akkor ő...
vele leerpészük vele, hogy sima utility track. Vagy neked lenne esetleg valami darús ötleted? Nincs. Hát a katonaiból van ilyen, amelyiknek lehet emelni a tetejét, de hát ugye milyen hülyén néz ki, hogyha a katonai rakéta kilövővel csinálnád. Ja, tudom melyik, az a csöves, ugye? Igen, igen. Aha, az hülyén néz ki. Végül is a tetőt megoldhatjuk vele. Biztos, hogy jól érted? Aha. És működik is, mert már hívtuk le. Kornyé, köszi szépen a 25-öt, meg az elismerést is, köszönöm. Én írtam el, igen, két ellenke. Aha, na hát szerintem más nem, akkor marad ez, nem? Hát, jobb ötletem, most per pillanat nincsen. Ja, jó. Ha valami még eszembe jut, akkor majd max dobok egy pihebet, hogy itt hagyom neked. Köszi, köszi szépen. Nincs semmit, jó játék, ciao. Azért srácok, ez is a GMR javára írható, ugye mindig mondom. Ha valakinek, bárkinek jó ötlete támad, ami tényleg gazdagítja a szervert, illetve a játékosokat RP-be, ez nem kivételezés, tehát ez nem csak nekünk jár, ez jár mindenkinek amúgy. Akinek van egy jó ötlete, azt ugyanúgy megkapja ezeket. Úgyhogy ne féljetek ötletelni amúgy. Mindenki örül, hogyha vannak ötletek. Novi, hallod, azt néztem én is. Azt néztem én is, mondom, Novinsky. Igen? Az biztos a Swiderskyék, meg a Novinskyék. Aha. Max Webs viszont maradj. Maradjál Webs, mert mutatom, hogy mi lenne a sztori. Mert azt néztem, hogy a darus prop az ilyen építőkockás, tehát hogy azt nem... Én hülye, azt hittem, lerakod, az kész, de faszt. Úgy lettem észre, hogy azt össze kell legózni, ugye úgy állítod össze, mennyire legyen magas, meg ilyenek. Egybe raktad le? De nagy lenne, ha lehetne emelni, bazd meg. Kurva nagy lenne. Na figyelj, és azt mutattam, hogy mi a helyzet. A tető maga az építési terület. Itt kell felmenni hátul. Ez elég kényelmetlen amúgy, ha egy állvánnyal össze tudnád építeni, az nagyon-nagyon ott menne. Jaj, most látsz, jaj, jaj. Meg kell egy daru, ami olyan magasságba csinálja. Jóval, jóval, fasák vagytok, fasák vagytok. Ezt a helyet kell leszigetelni. Akkor az oszlopokat kell lerakni. Kell agregátor, melegítő, mert ugye havazik folyamatosan. Cement, meg ilyenek. Betonkeverő. Igazából rábízom, kurva jó, amiket eddig csináltál, úgyhogy lerakjuk. Biztos vágod, hogy yep. Hogy mi van. After, aztán jött a beton. Lámpa, ja, lámpa. Schwebs, király vagy, köszi. Ja, jó van, ő. Na most az építőanyagokat elkezdhetjük felhozni. Aztán azt mondta a Andris, hogy holnapra itt megérkezik a daru, meg minden. Very nice, very yeah. Nice. Csak holnap akkor hánykor jöttök kb? Hát ugyanebben az időben mondjuk. Zsí, tökéletes. Csak jó van. Hát olyan mit tudom én, 6 körül, 6 ilyesmi. Akkor majd szerezünk pálinkát. Very nice, jó, jó, very van. Nice. Meg egy üzé, no. Mondjuk kávéfőzőt azt majd hozzunk. Oké. Jó, de hozzátok izét, amilyen működik, mert ugye nincs áramtesünk. Ja, igen. Hát lehet venni, múltkor láttam olyat, hogy a Makita árul ilyen kávéfőzőt, ilyen aksis, de van nagyon very brutál. Jó, hát
Na akkor kezdjük el az építőanyagokat felhozni. Rendben. Yes, sir. Na basz meg! A kurva életbe! Hé! Basz meg! Jó vagy? Jó, figyelj ide! Basz meg! Gyorsan figyelj! Tegyük be hátra! Sose láttuk! Ez semmi baja nincs, nem látom. Dehogy nincs, ez ennek halad, annyi. Hát a bedobjuk, kidobjuk a gátnál, no sose láttuk. Én nem fizetem ki a tápénzt, az kurva isten. Jó vagy? Mi ez a cefeszak tőle? Hát ez nagyon is erőt, ti se láttátok itt soha, ugye? Ásolt. Ha ezt akarod, akkor nem láttuk soha. Ja, elítézzük, hát kit ki kell rakni. Mi van? Én nem fizetek utána büntetést, az biztos. Emlékszel, hogy ki vagy? Igen. Jó. Jól? Fekszek. Hát akkor még alulról nézed a helyzét, ez very big problem. És nem fel semmit? Hát drevatkulsz, hívjatok már tőt. Ez mondjuk majd. Azt kéne levetkőztetni, azt azért kapnod a kórház. Gyorsan hozzá lapátójára valamit a fejére. Ne itt baszod! Ne itt Most meg! Jó van, hagyd! Figyelj! Maradj itt, ránk itt a betont! Segítsen! Ezt mondom, tesó. Nem jó, mondtam, le kell vetkőztetni. Kurva életbe. Azt be kell dobni az izé kórházba. Mondjuk már jobban van, ahogy látom. Most akkor jó vagy, vagy nem vagy jó? Úgy kószik, mint egy hasasmacska. Jó vagyok, jó vagyok. Hál' Istennek, úgy aggottunk, érted? Ugyan, mert tesó. Most akkor mi lesz vele? Hát jóval látod, jóval, hál' Istennek. Ez a szerencse. Eltüntetem a kell. Hát szerencsére jobban van. Jó vagy, jó. Na jó van, akkor gyerünk munkára, nincs el az állás. Kamul elsek a tetőről, azt nem tudok dolgozni. Semmi bőle a csámonok. Mondjuk amúgy, Schweppes, itt vagy még? Mit hívják fel? Csak meg fogom tett a betontéglákat, azt izé. Ha te egybe le tudtad rakni, akkor végül is most is lerakhatod. Cső. Azt max itt lesz resség. Hát, bátra ki a szerencse. Én azt mondom, bátra ki a szerencse. Na figyelj, menj ki először a izére. Mi a reptéren megnéztünk mindent. Úgy csináltuk, hogy leraktuk, megnéztük, hogy merre kell állnod, milyen irányba, hogy az az adott rop az arra nézzen, amerre akarjuk. Ha max még azt meg lehet próbálni. Ja, holnap hozni kell, bármikát. Az lesz, ha nem sikerült már rá intézni. Jó, holnap ilyen hat. Ki a geci? Tudod, hogy honnan? Mert semmi sincs itt olyan helyben, nem bármikát. Bármikát. Na, ez a lényeg. Gyorsabbad.
nézek, ez nem igaz, nem találni már manapság rendes munkaerőt. Nem? Nem tesó? Szerinted ez a csáv úgy néz ki, mint itt akarom dolgozni? A hajadban állom, micsoda? Ha vele bejön. Ugye, ha már nők az úgy sem értesz, akkor dolgozzál rendesen, érted? Szia Tibi! Szerintem vagy? De csak hazajöttem egy kicsit zabálni, meg beborogatni a nagy buter lábát. Hazamentél enni? Ja, elfogyott zsuzsonnám. És mit gondolsz, hogy van kedved? Szervezetet kíván még ma visszajönni dolgozni szerinted? Persze, egy 10 perc, 15 perc és ott vagyok. 15 perc. Jó van. 10-15 perc, hogy indulsz vagy, akkor vagy itt? Hát, haló, rossz a vonal, haló. Nem olyan rossz, tök jó hallja. Ja, most már megjavult, igen. Hát 15 perc múlva vagyok ott. Ja, jó van, oké. Vigyek valamit? Gyenge vagy ide, mint a rózsafűzért. Ja, átadom. Nem kell mondanom, hogy üdvözlöm, nem. Ja, ismeritek egymást? Nem. Hát múltkor kiszólt, hogy hangos a légkalapács, aztán az inkább ne idegesítsük fel. Ja, jó, rendben. Nem soká, ott vagyok. Csumi. Jó vagy, Csumi. Hát ilyet. Főnök, felvittünk minden anyagot. Yes. Mi a bitted? Felholtatok három napig dongot? Hát én fölvittem kettőt, addig csak egy. Yes. Kettőt? Hogy a faszomba vittetek fel három napi dolgot ketten, hát két percet? Attól, hogy a főnök itt telefonálgat, itt a dispatcher, itt zékezve vett a beló. Hát itt vittük főfele. Nézd meg, hogy ez a hihetetlen. Jöjjön. Hát pedig ez... Ezt te hiszed? Felvittek három napi dolgot? Hát itt kitekerek van. Egy kanyarban? Kultom, hogy akinek érted. Mondjuk, nem hiába legjobb melósaim vannak. Na, hát akkor... Nagy problém. Viszont ránézek arra az elektromos dobozra, merre van? Jó van. Kérdezz meg, nem tudjuk, ugye megnézzük. Jó, addig megkeresem itt a izét, szerelő... ládán. Mit csináljak? Keressük meg a dobozt, gyertek! Valahol itt kell lennie. Nem lesz jó? Itt van elől. Mi van? Az áram. Ja. Na jó van, akkor nézzük meg, hogy mi van. Figyelj, nézd meg, hogy tanulunk meg, ezt nézni kéne. A létre van-e? Várjál. Nem. Létre van-e, főnök? De nem kell, nézd meg itt a földön, hogy mi van. Ott a box, tesó, nem? Hát azt úgy nem érve. Nézzük meg, hogy honnan kell bekötni. Itt van. Itt a doboz. Aha. Itt a doboz, itt hír, csak hát kéne másom a kocsi ideállni vele, azt akkor... Jó, most ezt akkor majd holnap, köszi. És akkor azért csinálom én főnök. De miért tett, hogy itt a doboz előttem, baszd meg? Előttem nincs doboz. Túl sokat ivott. Hát ott van fönt főnök, nézd meg, itt nem lesz semmit, ahol állok. Itt van egy doboz, itt a másik bátyja. Hát... Az alkohol... Én nem látok semmit. Lehet, hogy annyit ittunk, basszus, nem kellett volna megírni. Ismersz a kórházból, aki érdeklődött az ablakból. A Reina doktorné. Mennyi kéne neki? 1,30 darabot látok. Akkor csinálja nyugodtan. Figyelj, mondta, hogy ha úgy van, nyugodtan küld el neki az öreggel, mert szokott vele beszélgetni. És akkor odaadja az öregnek az árát. Mert azt nem akarom most. Bár ő most nem tud elmenni, mert szaliba van, én meg mindjárt megyek. Figyelj, ez faszos. Várj a telefonnál. Küld már a számát nekem, aztán megbeszélem vele. Jó. Jó van, köszi. Jó van. Csubi. Itt jött a doboz. Hát, az nem lesz megjavítva. Akkor kéne egy új. Keresettünk egy másikat. Most voltad ki. Igen? Ja, nem mindegy, hát, hallgat nem picsába, szeressünk egy másikat. Várj, főnök, hát itt van a izéért, mondom. Ja? Itt a bekötés pont, oda mindjárt várok. Jó van, figyelj!
Gyere még, gyere, gyere, gyere! Még egy kicsit. Jó, még, gyere. Még gyere. Jó. Hallott főnök. Kezd szólni tenni? Egy tízét, egy presszót, két cukorra a tejszínre meginnék. Kösz szépen. Szívesen. Lehet, hogy nincs hozzá két cukor. Mondd neki, mert körbe telefonáltam. Beáshatott az egész. Hogy meghalljon, baszod? Intézünk egy másik kábel. Én hiszek nektek. Tényleg rákezitek. Jézusom, már minden. Nézzétek meg, hogy van-e elektronikus house-ba. Kollega, nézd már meg. Hol van? A házban van ár, nézd meg. Afganisztánban a csecsenekkel kaptak, azt a csecsemnél ráraktak izé 2 voltos ampereket, azt izé elektromosokkal izé kínoztak. De túlöltem. Ja, és akkor most barna ott? Barna a csecsed? És nem azt mondtad, hogy felderítő voltál? Hát a csecsemnél kaptak a csecsenek. Azt a csecsemnél ráhúzták a izét, az elektromos volt. Mutam, mindegy. De hogyha nem hiszed, várják. Nem tudom, hogy a fősőn, azt megmutatom, hogy a van áram? Na. Azt a... Nincs áram, tesó! Jézusom! Ami nem jó. Hallott főnök, nincs áram. Na, akkor már ingyen intézzük újra. Ami akkor nem jó. Ja! Aha! Fordítva kötöttem be. Hello, program. Intézem. Tényleg, ja. Rrrrrrrr, de jó van, figyelj, várjál, majd én megszerelem, értek hozzá. A kék helyen van, piros, azt mondja, várjál, nagyobb energiát. Wow. Világítasz nekem? Yes, mindjárt. Megkeresem a zseblámpámat, hogy hova raktam. Hallott-e alkoholista, inkább bejönnék a magasból? Hol vagyok alkoholista, most itt a másiknak ezen a héten. Kell alkoholt, és adok? Persze, jöhetsz. Na, meg is találtam. Jó lesz, főnök? Jó lesz, igen. Jövök, én vágom ezt, nyugi. Tudod, csak jól lámpázd neki. Még kiskorod, ha abáznak, tudod? Yes. Az a baj, hogy Fater az meghalt. Meg kiskoromban. Villanyszerelő? Menni. Nem. Izé volt, felderítő volt a US Army-val, és izé. A Desert Strongban, sivatagi iparban. Nekem a papa villanyszerelő volt, örököltem a génjeit. Megtaláltam a munkási sakját, volt rajta 2 villám is. Neked is? Igen. Jacob haverom, aki Argentinából jött, azt mondta, hogy neki volt egy kép,
és ott a képen volt három csávó, azt mondta, hogy biztos, hogy barátok voltak, mert egy cég egymás mellett voltak, és azért a középső embernek volt ilyen érdekes bajsz, amíg ilyen hülyén állt a haja neki ott. Na mindegy, és akkor neki is ilyen villányszerelő cégük lehetett, mert nekik is ilyen ilyen villámok voltak a galériban. Ez nem volt? Nem tudom, Argentínából jött a srác. Na, így? Very nice. Így tényleg ott ki van lazulva egy csavar. Igen, úgy látom. Látom, úgy. Igen, kapát is. Ott még egy kicsit meg kéne igazítani főnök. Ah, yes, yes, yes. Very nice job. Meg kell nézni, hogy van-e ez elektronik ott a izé, a bódéba. Ez lesz az, ez lesz az. Yes, yes, yes. Van áram a house-ba? Várjál, még nem lesz szerintem. Nem? Még itt megütöm egy kicsit bal oldalt, jobb oldalt. Teljesen profiles. Arra... Na, elment az egész áram. Hallott, ez jó? Mindenhol. Most már az egész szintemült áram. Kő! Ismerős a helyzet, ismerős a helyzet. Na, lehet, hogy lecsaptam biztosítékot valahol. Ez egy holnapra, de jó. Várjál. Szerintem... De most a... Most jobbról ütöm meg. Na, visszajött. Ja? Na, most? Van most már áram. Hű. Most van, nincs, várjál. Nem meg még. Várjál, most... Na, az lesz az. Az lesz az. Na, szép fényem van. Ó, gyönyörű, szép, titokzatos ég. De mit mondtam? Legjobb főnök világon. Na, hát ez egy very nice job, főnök. Igen. Hallod, jöttem? Jó, hallóztam, érted? És most tényleg el kell földeni ezt a csávót? Jól vagyok, Isten. Csáv földeni magát szerintem nap végére. De tiszta vizes itt, én szó. Ott hol nyelvett belőled, bágod? Vizes. Nothing easy, water. Jó. Cső, érted? Csuma. Baszki, tetszik, hogy érted egy cipőt, baszki. De akkor az áram az most már jó, ugye? Ja. Na jó, akkor van gáz, meg van áram. Most már az ablakokat ki kell vésni onnan. Yes. Tettő, meg holnap tudunk kezdeni. Oké, rendben van. Tomorrow tető. Itt vagyunk. Milyen szép fény van! Elég rossz állapot vannak ezek az ablakok. Meg elkezdem vésni itt körbe. Hozsé, tarts egy kis szünetet, Hozsé. Csak egy picit ledobom magam. Persze, azért kidolgoztad ma a beledet. Ide... Fangós, ugye?
hangos ide, ledobhatom magam. Szarulám csak. Kicsit csillezni. Fifa, hát béna vagyok. Mi a lófasz? Ára, elment az ára. Cső! Már megint. Cső! Na! Rossz ére véstetek, vagy bizú? Hát, lehet. Sosem nem látok, várjál, merre kik menni. Hol van a zseblámpám menni? Te jó szeretjú időt? Szevasz, figyelj csak, intézem az áramot már, intézem, nyugi. Figyelj, szerintem maradhatna még egy ilyen negyed órát, igen. Igen? Tja, az a helyzet, hogy a srácok hitelt vesznek fő, és ez most nagy segítség volna nekik. Na jó van, jó van. Ja, köszönjük azért. Jó, csubi. Tja, jó szeret. Nem, ezt nem lehet. Na, ez már igen. Most azért faszán néz ki, most már azért sokkal jobb. Big problém. Kivették a... Nem tudom, mi történt az árammal. Az árammal. Pontosan ezért hívta te kis mocok. Elvágtad valamelyik lóhadt államkábel, ezt tudni? Jó, hát dolgoztunk, igen. De meg van csinálva. Á, oké, és most már nem fog többet elmenni? Igen, ezt a kis problémát akartam. Á, mele dolgoztok? A Glove utcába. Jézus, szomoda, biztos nem megyek be. Vigyázz magad, Latizi, cáccsú. Mi van, fiúk? Itt vagyok, egy izzót akartam becsavarni, itt van már. Láttuk a magnó, aki égett. Ja, igen, ez egy magnó, igen, az... Köszönöm az elemös. Ja, jó van. De akkor az ablakok a srácok. Te lacsust a képbe vagy, ez a lényeg. Nem, ez már halott. Persze. Thank you.
láttam, van az asztalon ott egy üvegsör, egy... még egy korty van benne, azt bedobhatom. Hol van? Sajátosan, mit akarsz bedobni? Csak egy kis korty sört, ott van az asztalon. Jó, vigyél, Ticsó, vigyél. Nem baj? Nyugodtan, hát az alkohol az azért van, az nektek van. Valahol van ilyen rádiócs. Remélem más betűtél ki, csak nem kell venni más betűtél. Szevasz, Tigi! Szevasz, Pajti! Very nice! Jó, akkor neked még tesó. Követ, most hittem bolta jó lesz. Jobb egy ilyet, ja. Köszi szépen. Jó, fassa! Szevasz, Webbo, yes, very nice, very nice. Sokat kell még vésni. Nem, ezt már beraktam szépen, színbe is van, yes. Te hallottad azért, hogy a legjobb munkás, nem? Oldalról, alulról, fölülről. Hogy mondod? Ez a legjobb munkás, nem? Színbe van. Hát, na... Nem akarok húpa lenni. Nem, a Tibi a főnök. Vas, mikor a vécsi? Én csak figyelek, hogy... Fű. Ezt is szeretek, itt biztos nem kulázok. Basz meg. Mi szó, tesó? Se semmi. Erre nem történik. Hallod, tesó, mécé rakosban, az nem itt van. Nagyon nem bírom ki. Összesen nem esküszöm. Bassza meg, melletted van egy időzében a WC, itt van melletted, szaladj már rád a faszomba, azt! Csihe! A faszomat csinálsz! Hú, bassz meg! Ezt lemondjuk, ezt hallott, és ezt lemondom. Hogy tettem azon a WC-t, tiszta lettek, bassz meg! Kulvára nem retek. Úgy tűnik, vágod? Add majd le azt a két töröl között az asztalról. Hú, bazd meg. Tessék, oda dobom. Tessék. Kösz. A szedd össze a szart is. A faszom az. Faszom. Duki. Miért nem a másikba szartál? Összesedem. Kis-kis nektek! Nagyon szépen köszönöm a 10 dodót! Köszi szépen! Figyelj, mert te is összeszartottak a vécénket! Na, mondtam én, hogy ti staretek, látod? Az egyik munkásod összeszart! Te voltál, az alkoholista! Figyelj csak! Van egy speciális munka! Takarítást is bevállaltam közben, kutyaszar van ott, de valami Isten verte adag. Azt össze kéne szedni, de feltöltönteni, kivinni. Én... Ezt hova rakjam? Kivinni, de... Ja, legyél erős, próbáld meg. Ezt tedd be a kocsiba hátra, Jó, oké, rendeztem. Ott van az asztal a mellett, tesó. Ja. Ja, azt ott rendbe kéne rakni. Kösz. Inkább bányom. Nyomját, tesó. Csak nézem a szarszagot. Na, jó van. Zablakok fassa? Megvannak. Jó, yes. Megvan minden, légkondik is megvannak, üzemelnek. Nézzük csak itt a fűtést, ez megy. Ahogy látom, megy. Csavar le, nem kell az most csavar. De, hát szerencsétlen idefagynak. Yes, most épp azt nézem, hogy 10-esre van. Tekerve, de vagy 12-esen okádja a meleget. Jó van, ez igazság szerintem mi fizetjük az áramszámlát. Ja, persze, mondjuk az igaz. Tarts egy kis szünetet, Hozsé! Jó étvágyat! Hát köszönöm, fiúk, egy pillanat befejezem és kezdem a munkát. Mármint folytatom. Oké. Okay. Már főnök. Folytatom, igen. De mondjad ki, és összeszedted a kutyaszart? Azt igen, de én úgy gondolom, hogy én most mennék szövőbe aludni. Azt dolgozni ki fog. Pénzed, mi?
Igen, aztán holnap jövök, megcsináljuk. De akkor 6-kor itt leszek. Redben, add meg a számod. Redben. 0670, fogd meg a sekkem. Mi a neved? Trombitás Tóbiás. Tehát 7-7-8. Kötőjel 5-4-2-7. 7-7-8, kötőjel 54-27. Igen. Na, köszönöm szépen akkor holnap. Viszontlátásra. Szevasz! Szerintem yes. Na jó van. Összeszedte a kutyaszart? Tessó, meg ki is takarított, vágod, még fel is törölte. Jó, van, látod, ezt tudtam intézni. Menni lehet, ott menni lehet rajta. Mit tényleg szedett, vágod? Jó van. Nyomjátok, srác, nyomjátok. Ó, basszus. Yes, sir. A rohadt életbe. Jó. Mondjuk ott is összesöprögetek. Csak egy pillanatra leülök. Én mindjárt folytatom. Persze, tarts egy kis szünetet, azért most söpörtél meg minden. Biztos elfáradtál, tesó. Fú, nem embernek való ez a
Majdnem tökéletes, azért majdnem tökéletes volt. Hát... Ezt bedobjam a platóra, ezt a tűz csapot? Visszük, nem visszük? Bedob, persze. Jó, majd hozzám is. Hát igen. Kösz Tibi. Jó, mehet, benn van. Hát persze? Persze. Okay. Hát ez? Nem tudom, ezt is van, ezt is van. Figyelj, Tibi, nem vagyok mérnök, de nekem úgy tűnik, ez a kocsi beszorult ide. Gondolod? Így nyomozatlag azt állapítom meg, hogy munkavédelmi munkaterületen áll, és így szavarja a munkát. Ez így nem fog így haladni a munka. El kell vitetni innen. Hát ez így very big problem. Nem szívunk egy cigit, fiú? De szívunk el egy cigit. Hát én már egyet most elszívtam, de igaz a baj. Már ezért... Van már tüdő. De milyen ezért... Behoztam egy... Láttátok, a motornak van ilyen fiel hangja? Behoztam egy olyan komoly tévét. Yes. Kérdezték, hogy az a tévé az hova vagy? Hát mondom, zárlatossá tette egy... Elkezdek, akkor vigyétek az Xboxot is, már az is zárlatos. Mondom, Úristen, el fog dőlni, fogjuk meg! Jó vagy, főnök! Baszki, Tibi! Ezt a vastag fülű! A rohadt életben! Jézus! A lábamról basz meg! Baszki! Ezt a kurva életben! Majdnem a fejem volt! Hát... Nem sokon múlt! De ebből a rendőrautóból jön-e, ez a kávét daráló... ...zene. Ja, szívjuk egy csigit szerintem. Olyan hangja van, mint valami rossz kávét darálónak. Nyújtsunk rá. Yes. nincsen kölcsön egy cigitek? Gyere! Hogy ne lenne, azért megérdemled. Jó. Kösz Tibi, kösz. Srácok, fel értek még egy kicsit is izé. Yes. Építkezzetek, nekem dolgom van most már, jó? Okay, sir. Jó van. Ember lehet, hogy... Pénzed megvan? Most nincs, de lehet, hogy lassan nincs. Izé. Megyek? Várj, odaadom neked is. Tessék. Thank you. Én is még itt... Persze, hát örülünk, hogy visszajöttél végre. Én is még itt felspani ferezgetem nincs a... Nincs valakinek egy jó meg azt... csokja? Nem. Egy csoki? Kösz Tibi. Thank you, főnök. Na jó, most rá csak holnap találkozunk. Okay, see you later. Szevasz Tibi. Szia Tibi. Az X-ias lett ez a kocsi, mert úgy... Fordítva gyújtottam meg a tetves cigit. Meg. De a srácok, hát én éltem a mai napot, kurva jó volt. Nekem nagyon bejött. Főleg, hogy a lilák kitalálták ezt a házfelújítást. Baszott, jó volt. Köszi szépen, hogy itt voltatok, köszi a szubokat, a donéteket, a biteket. Holnap találkozunk. Jó éjszakát, maradjatok a rédre, folytathatjátok a sztorit. Buzz mic.
Úgy, úgy. Köszi szépen, srácok, szevasztok, jó éjszakát! Hashtag, mit mondjunk, mit üzenjünk? Hashtag, hashtag király vagy, jó, srácok? Köszönöm szépen, aki megy, hashtag király vagy, én is megyek, nézni fogom, hogy írjátok-e. Hashtag király vagy. Csóvika, szevasztok, jó ét, holnap Tali. Yo, if you don't already know, this song right here is called Tommy T. The man them are here to take over. You already know the fucking vibes. Come on now, you know what I'm saying? Don't know about me, I'm Tommy T. Man was legit at the start, but back in the ends, I'm a real OG. And I was broke for a while, had to sell some fish, I was out at sea. Then I ran into the G's, now making money moves properly. Yo, don't know about me, I'm keeping it real. Golden boy in the building, educate all of them man on drill. I was on stage and I had that still. My team's got serious members, and if they shoot, they aim to kill. On stage trying to cash out deals, and the gem man put out the macros fill. And arrive at a ting, my waist that's casual. If two men hop out the bush, one bullet's gonna make them feel that collateral. In the back of the 125, I'ma jack your creps, I'm a real shoe vandal. And if you're in need of a ride, then your broadcast better be calling up Abdul. And if I'm capping this unnatural, they know all that I speak is factual. 2 3 5s of the haze, that's cookie rolled in a suit. I don't need